Köszöntök mindenkit a mai ismeretterjesztőnap negyedik előadásán. Az előző három előadás, nem tudom, hogy van-e olyan, aki itt volt esetleg valamelyik az előzőek közül, többen is vannak. Mindegyik nagyon érdekes előadás volt, de mindegyik valamelyest azért a földön maradt. Én most szeretnék egy ilyen nagyobb pályára lépni, az én előadásomban a csillagokról és a csillagokban zajló folyamatokról lesz szó. Gondolom a teremben ülők többsége debreceni, így Debrecen elég nagy város már ahhoz, ahogy a városokra jellemző fényszennyezettség miatt, ha este feltekintünk a csillagos égboltra, hát sajnos nem túl sok mindent látunk, mert túl sok a zavaró fényforrás, viszont azt is gondolom, hogy mindenki volt már városoktól távol egy tiszta csillagfényes nyári éjszakán, úgyhogy mindenki tudja, hogy milyen szép látványt tud nyújtani a csillagos ég. Ha pedig valamilyen műszer is rendelkezésünkre áll, mint például egy nagy teljesítményű távcső, akkor az égbolton még sokkal szebb objektumokat is találhatunk, ezek közül mutatok most párat. Ezeket csak azért vetítem ki mindössze, hogy megmutassam, hogy a csillagok egy valamire biztosan jók, mégpedig arra, hogy elkápráztassanak bennünket a szépségükkel. De ez a mai előadás nem erről szól, hanem arról, hogy a csillagok még sokkal hasznosabbak számunkra, ugyanis ők jelentik a természet erőműveit és vegykonyháit. Ez a két fogalom, ez fogja az előadásomnak a vázát adni. Erről a két témáról fogok beszélni, a csillagoknak az energiatermelési folyamatairól, illetve a csillagokban zajló kémiai elemek szintéziséről. Térjünk rá az első témára, aminek az alapkérdése, hogy miért van ma olyan meleg. Mire a legegyszerűbb válasz? Köszönöm szépen, ez a legegyszerűbb válasz. Süt a nap. Most már csak az a kérdés, hogy miért süt a nap. Erre keressük a választ. Természetesen ez, hogy miért süt a nap, ez annyira alapvető kérdés, hogy már a történelem folyamán az emberiség mindig is próbált erre választ találni. A legkorábbi kultúrákban más nem tudtak, mint hogy a napistennek tulajdonították ezt a sugárzó fényforrást az égen. Később a rendelkezésre álló energiaforrásoknak megfelelően próbálták kitalálni azt, hogy miért is süt a nap. Például az ókori görögök, ugye minden jó előadás az ókori görögökkel kell kezdeni. Ókori görögök ugye úgy tudtak energiát termelni, hogy valamit elégettek, tehát azt gondolták, hogy mondjuk a nap fából van. Egy nagy égő fa gömb a nap, és az ég és sugároz. A napnak a méretéből, meg a távolságából, meg a sugárzásából ki lehet számítani, hogy ha tényleg fából lenne a nap, akkor mennyi ideig tudná ezt az energiát kisugározni, kiderül, hogy 2000 év. Hát ugye már viszonylag gyenge történelmi ismeretekkel is sejthető, hogy 2000 év nem valószínű, hogy elég a föld történetéhez, még az emberiség történetéhez sem nagyon, úgyhogy biztos, hogy nem ez az energiaforrása a napnak, mert nem lenne elegendő. Hát a középkorra sok változás nem történt, már egyes helyeken szénnel is tüzeltek, tehát lehetne a nap akár szénből is. Sokkal nem jobb a helyzet, mondjuk 4000 évig elég lehetne ez az energia a napnak a működéséhez. Még ez sem tűnik elegendőnek a földhöz, a földi élethez és egyáltalán a naprendszerünk működéséhez. A 19. századra azért már kezdtek a fizikai ismeretek összegyűlni, és felmerült az a lehetőség, hogy mondjuk a energia forrása a gravitációs összehúzódás. Azért ezt már nem olyan könnyű megérteni, mint a szénnek meg a fának az elégedését, de talán nem is annyira nehéz, ahogy Newton apáknak a fejre ráesik egy alma, akkor az almának a helyzet energiája először mozgási energiával alakul az esés közben, majd ahogy ráesik a fejére, akkor hőenergia képződik, felmelegszik az alma is, meg Newtonnak a feje is valamelyest, és ugyanilyen módon lehet gravitációs energiát hőenergiává alakítani, és működhet úgy mondjuk a nap, hogy a nap az egy nagy gázgömb, ez a saját tömegvonzásának a hatására összehúzódik, közben felmelegszik, és ettől lesz meleg, ettől fog sugározni. Szintén már a 19. században bőségesen ki tudták számolni, hogy ez az energia 10 millió évig elég. Tehát ez nem olyan rossz, hogy a nap az egy jó nagy gázgömb, ha ennek az összes gravitációs helyzeti energiája hővé alakul, ilyen sokáig tudja fedezni a működését. 10 millió év, szuper, egész jól hangzik, ez már bőven elég az emberi történelemhez. De akkor jött például Darwin, és azt mondta, szintén ugye a 19. században, azt mondta, hogy az ő evolúció elméletéhez ez a 10 millió év, ez kevés. A fajok kialakulásához év százmilliók, vagy akár év milliárdok szükségesek, tehát a 10 millió év nem tűnik elégnek. De akkor mi lehet az energiaforrás? Ráadásul közben a geológusok is bólogattak, hogy bizony a Földön találhatók olyan geológiai képződmények, amik szintén nem jöhetnek létre 10 millió év alatt, hanem sokkal hosszabb időre van ehhez szükség. Annyira súlyosnak tűnt a probléma, hogy Darwin még azon is gondolkodott, hogy visszavonja az evolúciós elméletét, mert egyszerűen nincs rá elég idő. Szép elmélet, csak sajnos nincs rá elég idő. De szerencsére nem kellett visszavonni az elméletet, mert a fizika a 20. században robbanásszerű fejlődésnek indult, és ez adta meg a válaszokat arra, hogy mi is a csillagoknak az
a csillagoknak vagy a napunknak az energiaforrása. Na nézzük, mi volt erre szükség. Tehát 20. században nagyon sok minden történt a fizikában, néhány dolgot elmondok, ami alapvető volt ezekhez a felismerésekhez. Az első, mi a fizika leghíresebb egyenlete? Igen, gondoltam, hogy ezt ki fogjátok találni. Mindenki ismeri, Einsteinnek a híres E egyenlő MC C-négyzet egyenlete, ami kis spongyolasággal úgy fogalmazható, hogy az energia és a tömeg egymásba átalakítható dolgok. Ha valaminek tömege van, akkor energiája van is, és fordítva. Ez annyira híres lett ez a képlet, hogy még elneveztek róla egy fogyasztópirulát is például, bár nem valószínű, hogy kiszámolta az illető, hogyha mondjuk valaki 10 kilót lead ezzel a pirulával, az mennyi energiának felel meg. Viszont mi a nap esetében ezt megtehetjük, mert a napnak is tudjuk a paramétereit. Például tudjuk azt, hogy a napnak a teljesítménye az 3,8×10^26 watt. Egy 3-as után, egy 8-as, meg még 25 nulla. Elég nagy teljesítmény, nehéz is felfogni. Talán úgy lehet egy kicsit érzékeltetni, hogy a nap egy másodperc alatt annyi energiát termel, mint a Föld összes erőműve termelne 10 millió év alatt folyamatosan. Tehát elég jelentős energiáról van szó. Viszont elég nagy tömegű is a nap, 2×10^30 kg. Innentől kezdve ennek a két számnak az ismeretében, meg Einstein egyenletével felvértezve, mi ki tudjuk számítani, hogy mennyi ideig tud a nap sugározni, ha ő a saját tömegét energiával alakítja. Ki akarja valaki számolni most így gyorsan? Gondoltam, hogy nem, akkor kiszámolom én. Tehát a nap tömegéből M-szer C-négyzettel kiszámoljuk az energiát, elosztjuk a teljesítményével, kapjuk az időt. Az eredmény 14 000 milliárd év. Elég hosszú idő. Darwinnak is bőven elég. Olyannyira, hogyha a napnak a tömegének mindössze 1/1000-ét sikerül valahogy energiává alakítani, akkor az tudja fedezni 10 milliárd évre az energiatermelést. Már csak az a kérdés, hogy hogyan? Hát ha könnyű lenne tömeget energiává alakítani, akkor a mi sorsunk is sokkal könnyebb lenne itt a Földön, fognánk egy tonna szemetet, mondjuk bármit, energiává alakítanánk, és mondjuk Magyarország éves energia szükségletét bőségesen fedezni. De sajnos ez nem olyan egyszerű, hogy lehet a tömeget energiává alakítani. Ennek a módjához további fejlődésre volt szükség a fizikában. Mint például olyan dolgokra, hogy felfedezték szintén jó 100 évvel ezelőtt a anyagnak a szerkezetét. Ma már mindenki tudja, hogy az anyag az atomokból épül fel. Itt például egy hélium atomnak a modellje látható. Van egy atommag, benne protonok és neutronok, konkrétan a héliumnál 2 proton és 2 neutron, körülötte meg 2 darab elektron kering. Ez a kép azért kicsit csalóka, mert egyrészt a elektronok nem ilyen szép körpályán keringenek, hanem őknek a mozgását a kvantummechanika nevű elmélet írja le, valamint a méretviszonyok sem ilyenek, hanem igazából, ha az atomot egy focipálya nagyságúra felnagyítanánk, akkor az atom maga közepén még mindig csak akkora lenne, mint egy mágszem. Tehát az atom az gyakorlatilag üres. Közepén van egy atom, és körülötte vannak az elektronok, atommag, és körülötte az elektronok, de az atommag ez nagyon picike. Viszont az atommag képviseli az atom tömegének szinte az egészét. Szintén iskolában már mindenki tanulta, hogy a proton tömege, ami majdnem ugyanannyi, mint a neutron tömege, az mintegy 2000-szer több, mint az elektronok tömege. Tehát az atomnak az egész tömege szinte kizárólag az atommagban koncentrálódik, az elektronok nem sok járulékot tesznek hozzá. Viszont a általunk jó ismert kémiai folyamatokban csak az elektronfelhő játszik szerepet. Tehát például elégetünk egy darab fát, akkor a fában lévő szénatomok a légkör oxigén atomjaival lépnek reakcióba, egy kémiai folyamat zajlik le. Az atommagok nem vesznek észre a dologból semmit, nem érinti a folyamat az atommagokat, csak az elektronfelhők rendeződnek át, és az elektronfelhők átrendeződéséből előálló nagyon pici tömegkülönbség fogja az energiát adni, ami felszabadul mondjuk a fának az elégetésekor. Tehát ha sokkal nagyobb tömegű atommagokat tudnánk rábírni arra, hogy reakcióba lépjenek, vagy csináljanak valamit, akkor talán sokkal nagyobb energiát is nyerhetnénk a dologból. Felfedezték közben azt is, hogy nagyon pontosan megmérték a 20. század elején különböző kémiai atomoknak a tömegét, és például azt találták, hogy 4 darab hidrogénnek a tömege az kicsit nagyobb, mint egy hélium atommagnak a tömege. Tehát ha valamiért a hidrogént sikerülne héliummal alakítani, most picit előrébb megyek a dolognak, akkor ebből energiát lehetne felszabadítani a Einstein képlet alapján. Ráadásul közben a csillagászok is dolgoztak, a nap színét színkép elemzésnek vetették alá, és azt színeire bontották, és ezt elég alaposan megtesszük, akkor találunk a napnak a színképében sötét vonalakat, és a sötét vonalakból meg arra lehet következtetni, hogy milyen kémiai elemek vannak a napban. És azt találták, hogy a napban szinte kizárólag hidrogén és hélium van. Tehát a két döntő mértékben előforduló elem a napban az a hidrogén és a hélium.
Tehát akkor ez is megerősíti azt, hogy esetleg a hidrogénnek a hélium alakításából lehetne energiát átalakítani, ha egyáltalán lehet átalakítani atomokat egymásba. De szintén ugyanekkor 1919-ben az elég híres Ernest Rutherford, biztos mindenki hallotta már a nevét, akit az atommag fedezőjének is tekintenek, létre is hozta az első ember által létrehozott atommag átalakítást, nitrogént bombázott héliummal, és keletkezett belőle oxigénnek hidrogén. Most azok a számok mindegy, amik mellé vannak írva. Az a lényeg, hogy két elemből egy harmadikat, meg egy negyediket hozott létre. Tehát beváltotta valamelyes az alkimistáknak az álmát, hogy létrehozott egy új kémiai elemet, mondjuk nem aranyat, hanem oxigén meg hidrogén, de mégis először a történelemben megcsinálta azt, hogy két különböző elemből kiindulva egy harmadikat hozott létre. És akkor ezt meglátta egy szintén a kor híres tudósa, és azt mondta, hogy ami lehetséges a Cavendish laboratóriumban, ahol ez az illető dolgozott, az a napban sem lehet túlságosan nehéz. Tehát tényleg valószínűleg így működhet a nap, hogy kémiai elemeket, konkrétan hidrogént alakít héliummá. És ma már tudjuk, hogy ez valóban így is működik, most a részletek konkrétan nem érdekesek, több lépésben zajlik a folyamat, aminek az eredménye az, hogy négy darab hidrogénatomból, egy darab hidrogénatommagból, ami egy szál proton, egy héliumatommag keletkezik, ami két proton és két neutron, és közben energia szabadul fel a tömegkülönbségnek köszönhető, amit az előbb mutattam. És az egész napot, ha nézzük, akkor az történik benne, hogy másodpercenként 600 millió tonna hidrogén alakul át 596 millió tonna héliummá, maradék 4 millió tonna tömegkülönbség, ha beszorozzuk a C négyzettel, megkapjuk az energiát, amit a nap kisugároz. Így működik a nap. És ezzel az ütemmel az üzemanyag egy olyan 10 milliárd évre elegendő, tehát a nap működése ezzel a folyamattal olyan 10 milliárd évig tartható fent. Érdemes egy pillanatra megállni ennél az időskálánál, hogy miért tart ez ilyen sokáig ez a folyamat, vagy éppen ilyen rövid ideig, tehát miért pont ennyi ez az idő. Mielőtt erre rátérnék, ugye megemlítem, hogy amikor az ember felfedezte ezt a folyamatot, hogy is működik a nap, akkor természetesen megpróbálta rögtön a saját hasznára ezt kiaknázni, és sajnos, ahogy lenni szokott, az első kihasználása az egy fegyver megépítését jelentette, ez a hidrogénbomba, itt a takarítónők szépen letakarítják, és aztán sikeresen fel is robbantják, márha ezt sikernek lehet nevezni egy hidrogénbomba felrobbantását. És ebben a hidrogénbombában, ha nem is pontosan, de nagyon hasonló folyamatok játszódnak le, mint a nap belsejében. De valahogy mégis érezzük, hogy a hidrogénbomba az mégsem ugyanaz, mint a nap. Kettő között azért van némi különbség, az egyik az egy robbanás, másik pedig egy folyamatos működés. Mi lehet ennek az oka? Hát az egyik oka az, hogy már, mint mondtam, nem pont ugyanazok a folyamatok, csak nagyon hasonlóak játszódnak le. A másik oka pedig, hogy a kettő között van egy óriási különbség. A napnak a magja, ahol a folyamatok lejátszódnak, olyan 15 millió Kelvin. Vagy mondhat egy 15 millió Celsius fok hőmérsékletet is, nem nagyon számít az egység már ilyen nagy számoknál. Míg egy hidrogénbombában típustól függően akár 400 millió Kelvin is lehet a hőmérséklet. És ez a óriási hőmérséklet különbség okozza azt, hogy az egyik az egy robbanásszerűen lejátszódó folyamat, a másik pedig egy hosszú ideig zajló folyamat. Miért számít a hőmérséklet? A hőmérséklet azért számít, mert a napban, ahogy már beszéltük, protonok lépnek egymásba a reakcióval. A protonokról tudjuk, hogy pozitív töltésű részecskék egymást taszítják. Hogy megpróbálnak összeütközni, köztük a taszítás egyszerűen nem engedi őket összeütközni, mindig összeütközés előtt szétpattannak. Ez olyan, mintha megpróbálnánk két vasgolyót összeütköztetni egy hegy tetején, úgyhogy nem adnánk nekik elég kezdőenergiát. Felgurítjuk őket, de aztán nincs elég energiájuk, megállnak és visszagurulnak. Akár meddig próbálnánk ezt megtenni, ha egymilliószor gurítanám ezeket a vasgolyókat, akkor se ütköznének össze a hegy tetején, ha nem adok nekik elég energiát. De szerencsére a vasgolyókkal ellentétben a mikrovilágban, az atomok és az elemi részecskék világában ez nem így van. Létezik egy olyan jelenség, amit úgy nevezünk, hogy kvantummechanikai alagút effektus. Ami úgy néz ki, hogy ezek a vasgolyók úgy ütköznek össze a hegy tetején, hogy nem is a hegy tetején ütköznek össze, hanem olyan, mintha lenne egy alagút a hegyen, ahol ők át tudnak menni ezen az alagúton. Ezért hívják alagút effektusnak, hogy olyan jelenségek is lejátszódhatnak a kvantumvilágban, a részecskék világában, amik a klasszikus folyamatok során elképzelhetetlenek. Nincs meg az elegendő energiájuk a részecskéknek az összeütközésre, mégis összeütköznek, és mégis lejátszódik köztük a reakció. Persze ennek a valószínűsége nagyon kicsi, minél kisebb az energiájuk a részecskéknek, annál kevésbé valószínű, hogy egy ilyen folyamat le tud játszódni. Viszont az energia az pedig a hőmérséklettel áll összefüggésben. A atommagok energiája a nap belsejében a hőmozgásból származik, minél nagyobb a hőmérséklet, annál nagyobb energiájú az ütközés, tehát
A nagyobb energia, a nagyobb hőmérsékletet, nagyobb reakció valószínűséget jelent, tehát ami a hidrogén bombában gyorsabban lezajlik, az a napban, ahol hidegebb van, ott lassabban történik. Tehát a napban az történik, hogy az alagút effektus hatására két proton összeütközik, és ezzel egy időben az egyik proton átalakul neutronná, miközben kibocsát egy pozitront és egy neutrinót. Ez az utóbbi folyamat, ez a protonnak a neutronnál alakítása, vagy alakulása, a természet egyik alapvető kölcsönhatása, az úgynevezett gyenge kölcsönhatás révén zajlik le, ami a nevéből is látszik gyenge, tehát nagyon kis valószínűséggel zajlik le. Tehát itt ebben a folyamatban, ami a napban nagyon fontos szerepet játszik, két kis valószínűségű folyamattal állunk szemben, először is két protonnak össze kell ütközni a kvantummechanika révén, másrészt pedig közben az egyik protonnak neutronnál kell alakulni, mind a kettő nagyon kis valószínűségű folyamat, és ezért van az, hogy a nap 10 milliárd évig működik, mert a protonoknak, egy átlagos protonnak 10 milliárd évig kell próbálkozni ütközni a társaival, mire sikerülnek egy reakciót megcsinálni. És ezért van az, hogy nagyon hosszú ideig tart a folyamat, de mivel a nap elég nagy, elég sok benne a hidrogén, épp ezért a időegységenkénti energiatermelés elég nagy ahhoz, hogy bőven tudja mondjuk a földi élethez az energiát biztosítani. Felmerülhet a kérdés, hogy honnan tudjuk mindezt, van erre valami közvetlen bizonyítékunk? Eddig amiket elmondtam, azok mind ilyen közvetett elveken alapultak. Megismertük már a fizikai folyamatokat, tudtuk a természetnek különböző tulajdonságait, és ebből arra következtettünk, hogy így működik a nap. Kérdés, hogy van erre valami közvetlen bizonyíték? A válasz az, hogy van. De ehhez nézzük meg, hogy működik a nap pontosabban. A nap az elég nagy csillag, a sugara egy olyan 700 000 km, és a magjában zajlik le, mai tudásunk szerint ez a bizonyos hidrogén fúzió. És az ott megtermelt energia csak nagyon szépen lassan tud kijutni a csillag belsejéből. Átlagosan az energiának egy olyan 100 000 év kell, mire kiér a nap belsejéből a nap felszínére. Tehát ha most ebben a pillanatban a nap befejezni a működését, úgy gondolná, hogy többet ő nem fog hidrogénfúziót csinálni, abból mi semmit nem vennénk észre. Nem történne semmi, hanem év tízezredek, százezredek alatt szépen hűlne és csökkenne a napnak a intenzitása, ami ebből semmit nem tapasztalnánk. Azért, mert az energia, ami a belsejében keletkezik, az nagyon lassan jut a felszínre. Van azonban valami, ami gyorsan a felszínre jut, és ez a már említett neutrino, ami szintén keletkezik ebben a protonnak neutronnál alakításában, és az a tulajdonsága, hogy ő rögtön ki tud jönni a napnak a belsejéből, és mondjuk el tud jutni a Földig. Tehát ha ezt a neutrinót tudnánk valahogy megfigyelni, akkor közvetlenül tudnánk következtetni arra, hogy a csillag belsejében mi játszódik. Na most mit érdemes tudni ezekről a neutrinókról? Hát egyrészt óriási számban keletkeznek, tehát minden egyes ilyen proton-neutronnál alakulása folyamán keletkezik egy ilyen a nap belsejében, és még a Föld elég messze van, de még itt is, ha én kitartom így a kezemet, nem tudom, merre van most a nap, a hüvelykujjam körmén minden másodpercben 100 milliárd neutrinó halad át. És nem sokat ártanak a hüvelykujjam körmének, ez látható. Ez azért van, mert az anyaggal nagyon gyengén hatnak kölcsön a neutrinók. Tehát mindenen szinte átmennek észrevétlenül. Tehát ha meg akarjuk őket figyelni, detektálni akarjuk őket, akkor valami nagyon nehéz kísérleti feladattal állunk szemben. Nehéz, de megoldható, meg is oldották már a Földön több helyen, mégpedig óriási detektorok építésével, minél nagyobb a detektor, minél több anyag áll rendelkezésre ahhoz, hogy a neutrinók valami kölcsönhatásba lépjenek, annál nagyobb a valószínűség, hogy ez meg is történik. Például egynek a rajza itt található, ez Kanadában található, itt egy ember, és az ember méretéhez képest egy ekkora gömb alakú detektorról van szó, és körülötte lévő mindenféle megfigyelő berendezések azt nézik, hogy valami neutrino által kiváltott magreakció lejátszódik ennek a belsejében. És ráadásul mindez a Föld alá van rejtve, aminek az az oka, hogy a Föld felszínen a világűrből jövő kozmikus sugárzás olyan erős, hogy megzavarná a mérést. Tehát nem tudnánk a szénakazalban a tűt megtalálni, hogyha túl nagy a szénakazal, és ezért le kell menni a Föld alá, ahol a kozmikus sugárzás már nem zavar bennünket. Tehát az az érdekes helyzet áll elő, hogy ha igazán látni akarjuk a napot, akkor a Föld alá kell bújni, mert innen a felszínről csak a napnak a felszínét látjuk, ha lemegyünk a Föld alá és építünk egy ilyen detektort, akkor pedig a napnak a belsejébe is bepillantást nyerhetünk. És mint már mondtam, sok ilyen detektor működik a Földön, és ma már ezeknek a adatai alapján elég jól tudjuk, hogy valóban úgy működik a nap, ahogy az előbb mondtam, hogy hidrogénből keletkezik hélium azokban a bizonyos folyamatokban, amit itt röviden elmondtam. Jó, akkor most már tudjuk, hogy miért süt a nap. Most már akkor azt kell megtudnunk, hogy mi egyáltalán miért érzékeljük ezt, tehát miért vagyunk mi itt emberek, meg a Föld, meg úgy általában sok minden más a világegyetemben. Tehát a következő kérdés, amire választ keresünk, az, hogy miből áll az univerzum, és miért abból áll, amiből áll. Hát, első ránézésre az univerzumnak a felépítése elég unalmas.
Olyan 71% a hidrogén, 27% a hélium, és kevesebb, mint 2% az ennél nehezebb kémiai elem. Épp ezért egy csillagásznak a periódusos rendszer az így néz ki, van hidrogén, hélium és minden más, úgy hívnak, hogy fémek. Tehát egy csillagász számára még az oxigén meg a nitrogén az is fémnek számít. Ezt bocsássuk meg nekik, ez azért van, mert ők csak a hidrogénnek meg a héliummal szeretnek igazán foglalkozni, mert abból van nagyon sok. De azért mi tudjuk, hogy igazából a periódusos rendszer valahogy így néz ki, és például ezen zölddel vannak azok a kémiai elemek jelölve, amik mondjuk a földi, általunk ismert földi élethez elengedhetetlenek. Tehát jó lenne tudni, hogy ezek a kémiai elemek ezek honnan származnak, és miért pont annyi van belőlük, amennyi van. Nézzük ezeket most már csak a nehezebb elemeket, a hidrogént és a héliumot kihagyva, hogy miből áll a világegyetem. Nagyon sok oxigén, nagyon sok szén, viszonylag sok nitrogén, vas, stb. Tehát ha megnézzük, főleg azok az elemek vannak benne, mondjuk a neves gáz neont leszámítva, amik a szén alapú földi élethez nélkülözhetetlenek. Tehát a mi létrejöttünkhöz valahogy ezeknek a kémiai elemeknek létre kellett jönni a világegyetemben, vajon honnan származnak ők? A múlt 150-es éveiben született meg és vált elfogadottá az ősrobbanás elmélete, aminek értelmében a világegyetem egy olyan 13 milliárd évvel ezelőtt egy sűrű és forró állapotban az ősrobbanásban keletkezett, ami azóta folyamatosan tágul és hűl. És ugye amikor ez az elmélet megszületett, akkor rögtön utána az is felmerült, hogy akkor biztos az ősrobbanásban keletkezett minden ma ismert kémiai elem, abban a mennyiségben, ahogy ma tapasztaljuk. De sajnos a részletesebb számítások azt mutatták, hogy az ősrobbanásban csak hidrogén és hélium keletkezett. Egyébként ennek köszönhető az, hogy például a napnak a belsejében is még nagyrészt hidrogén és hélium van, mert a világegyetem még eléggé fiatal, ez a 13 milliárd év még nem volt elég ahhoz, hogy elég sok átalakuljon nehezebb elemekké, tehát még mindig nagyrészt őrzi az ősrobbanásból itt maradt hidrogén és hélium mennyiséget, és az a kevés 2% az alakult át nehezebb elemekké. Na de hol? Hogyha nem az ősrobbanásban, akkor hol alakultak át nehezebb elemekké? Hát ugye az előbb azt láttuk, hogy a csillagokban hidrogénből hélium tud keletkezni, tehát akkor hátha még nehezebb elemek is tudnak a csillagok belsejében keletkezni, és valóban látni fogjuk, hogy ez így is van, tényleg a csillagokban keletkeznek a nehezebb elemek, de a folyamat nem egyszerű. Na nézzük, hogy miért nem egyszerű a folyamat, de először is nézzük, hogy mi történik akkor, ha elfogy a csillagban a hidrogén. A napunk jelenleg egy egyensúlyban lévő csillag. Az egyensúly azt jelenti, hogy a nap egy nagy tömegű gázgömb, amit a gravitáció megpróbál összepréselni. A belül viszont a megtermelt energia következtében meleg van, és a hőmozgásnak a kifelé hajtó nyomása ezzel a gravitációval egyensúlyban van ellentart, tehát a nap az a stabil. Se nem húzódik össze, se nem tágul. Folyamatosan közben a hidrogén alakul héliummá, előbb-utóbb, igaz, hogy sokáig tart, de előbb-utóbb elkerülhetetlen, hogy elfogjon bent a hidrogén, és akkor elfogy az üzemanyag, nem tud tovább energiát termelni a csillag. Ez a kifelé ható nyomás gyengül, a gravitáció ugye nem gyengül, az még mindig megpróbálja összehúzni, és az lesz a következmény, hogy elkezd a csillag összehúzódni. És miközben összehúzódik, felmelegszik. Ha felmelegszik, akkor az előbb mondottak miatt nagyobb lesz a részecskéknek a mozgási energiája, ha nagyobb az energiájuk, akkor pedig valami olyan folyamat is létrejöhet, ami korábban nem játszódott le. Na nézzük, mi lehet például ez. Ugye a csillagban keletkezett egy csomó hélium, meg azért még mindig van hidrogén, tehát mondjuk ezek reakcióba léphetnek. Mi történik? Keletkezik egy lítium, ez a hármas rendszámú elem, 3 proton és 2 neutron van benne, szuper, tudtunk csinálni egy új kémiai elemet. Csak az a baj, hogy ennek a lítiumnak ez a bizonyos variánsa, ez az izotópia, aminek 2 neutronja van, ez nem stabil. Ahogy keletkezett, rögtön el is bomlik ugyanúgy. Hát ez nem jó. Akkor lehetséges ugye az, hogy a sok hélium közül 2 összetalálkozik, keletkezik most már egy 4-es rendszámú elem, mert ebben ugye 4 proton van már, 4 proton, 4 neutron, ez a berillium nevű kémiai elem, annak is a 8-as tömegszámú izotópia. Ugyanaz vele a probléma, mint az előbbi litiummal, ez sem stabil, ugyanúgy, ahogy keletkezett, elbomlik. A csillagban ugye meg nincsen semmi más, mert az ősrobbanásban csak hidrogén meg hélium jött létre, akkor hogyan tovább? És a megoldást az adja, hogy létrejön ez a berillium izotóp, elbomlik rögtön, de a rögtön alatt azt kell érteni, hogy ennek az időtartama, amíg elbomlik, ez 10^-16 másodperc. 1 milliómod 10 000 másodperc, ettentő rövid idő. De elég hosszú idő ahhoz, hogy ha ez alatt a nagyon rövid idő alatt érkezik még egy hélium,
és az is reakcióba lép bele, akkor már egy 12-es tömegszámú szénatom keletkezik, ami 6 proton és 6 neutron van benne, és az egyik legfontosabb felépítője a Földnek, a földi életnek, az élet egyik alapvető építőköve, ez a szén. Na most ugye ez az kell, hogy tényleg ez alatt a 10-16 másodperc alatt lejátszódjon a folyamat, ami hát nagyon rövid idő, és épp ezért van az, hogy nem is alakult át még minden hélium szénné a csillagokban, hanem csak elég kevés, de már ahhoz elég, hogy a földi élet kialakuljon. És még egy érdekesség, hogy volt egy Fred Hoyle nevű fizikus a módszállat közepe környékén, aki egyébként jó science fiction regényeket is írt, és ő ezt vizsgálta azt, hogy mennyi a szén a világegyetemben, és azt mondta, hogy csak az, akkor lehet ennyi szén, ha a szén 12-es atommagnak a szerkezete valamilyen tulajdonságokat mutat. Senki nem ismerte még a szén 12-es atommagnak a szerkezetét, de ez a csillagász, ő felnézett az égre, és azt mondta, hogy mivel látok szenet a csillagokban, ezért a szén atommagjának ilyennek meg ilyennek kell lenni. És aztán elkezdték vizsgálni a szén atommagját, és tényleg rájöttek, hogy valóban olyan, ahogy megjósolta ez a fizikus. Ez olyan, mintha valaki messziről megnézne egy hangyát, és megmondaná, hogy működik egy elefánt, vagy még ennél is durvább hasonlatot is mondhatnék. Tehát egy nagyon szép példája a tudományos munkának, hogy a csillagok jellemzői alapján következtetnek arra, hogy egy atommag milyen szerkezetű lehet. Jó, és akkor utána ez már mehet tovább, ha jön még egy hélium, akkor ebből már egy oxigén atommag lesz, ami szintén elég fontos számunkra, lélegezzük be minden percben a sok oxigén atommagot, ami valahogy létrejött, és most már tudjuk azt is, hogy így jött létre valamikor a csillagokban. És ez a folyamat mehet tovább. Most már a részleteket nem fogom elmondani, mert egyrészt nincs rá idő, másrészt nem annyira érdekes. Csak azt említem meg, hogy a további folyamathoz, a nehezebb elemek keletkezéséhez a csillagot úgy kell elképzelni, mint egy hamut égető kályhát. Konkrétan egy nagy tömegű csillagból, ha kiindulunk, amikor egy nagy tömegű, mondjuk a napnál 20-szor nehezebb csillag keletkezik, egy gázfelhő összehúzódik, amikor eléggé felmelegszik, akkor mondjuk olyan 40 millió fokosra felmelegszik, akkor beindul ez a bizonyos hidrogén égés vagy hidrogén fúzió, amikor hidrogénből hélium keletkezik. Ez ugye még semmit nem ad hozzá az univerzumhoz, mert az már megvolt eleve. Amikor elfogy a hidrogén, ahogy mutattam az előbb, a csillag összehúzódik, felmelegszik, beindul a héliumnak az előbb említett fúziója, a hélium égés nevű folyamat, amikor keletkezik, ahogy mutattam, szén és oxigén. Ha elfogy a hélium is az atommag a csillag magjában, megint összehúzódik, megint felmelegszik, eléri mondjuk az 500-600 millió kelvines hőmérsékletet, beindul a szén atommagoknak a fúziója, amiből létrejön neon, nátrium, magnézium. További felmelegedés, további összehúzódás, 1 milliárd fok fölötti hőmérséklet, létrejön alumínium, szilícium, foszfor, lesz már miből számítógépet csinálni, megjelent a szilícium a világegyetemben. További összehúzódás, további felmelegedés, több másfél milliárd fok, oxigén, izotópok, létrejön foszfor és kálcium között. Már a csontjainkhoz a kálcium megvan. További folyamat, 3 milliárd kelvin közelébe szilícium égés, egy csomó elem itt, köztük a vas létrejön, ami a vérünkben a hemoglobinnak egy fontos kémiai eleme. Mindezek az elemek szépen a csillagokban, különböző ilyen összehúzódásokat követő folyamatokban szépen egyesével létrejönnek, meg az összes többi is, amit itt nem mutatok be pontosan, az egész periódusos rendszer benépesül ezekben a folyamatokban. Itt teszek egy 2 perces kitérőt. Én nagyon gyorsan elmondtam most ezt, hogy hogyan keletkeznek ezek a kémiai elemek, de persze ennek a részletei nagyon bonyolultak és rettentő szerteágazóak. Több ezer atommagok közötti reakció, több tucat különböző csillagokban lezajló események keretében tudnak csak a kémiai elemek létrejönni, és ezeket vizsgáljuk mi például az Atomkiban. Én egy olyan csoportban dolgozom, aki csillagokban zajló magreakciókat vizsgál. De hogyan is lehet ezeket vizsgálni? Hát nyilván mi nem tudunk csinálni sok millió kelvines hőmérsékletet, vagy hát maximum csak egy hidrogénbomba felrobbantásával, abban meg nehéz bármit is vizsgálni. Tehát már az atommagok összeütközését, ahelyett, hogy felmelegítenénk valamit, úgy csináljuk, hogy részecskegyorsítókat használunk, az Atomkiben több különböző részecskegyorsító is üzemel, és ezekben a berendezésekben fel lehet gyorsítani olyan energiára az atommagokat, ami megfelel a csillagok energiájának, és pontosan azokat a folyamatokat lehet modellezni ezekkel a gyorsítókkal, amik a csillagokban lezajlanak, és ezek ezáltal jobban meg lehet érteni, hogy a részleteiben hogyan is működnek azok a folyamatok, amiket én most itt 1-2 percben gyorsan elmesélek. És a másik kitérő, ami kicsit kapcsolódik is ehhez a mai rendezvényhez, egy szűk hónap múlva tartunk egy nemzetközi konferenciát itt Debrecenben, ahol ennek a nukleáris asztrofizikának, tehát az atommagok
a csillagokban zajló atommagok vizsgálatának, a tudományának lesz a legnevesebb nemzetközi konferenciája, ahol több mint 200 külföldi kutató fog a téma legfrissebb újdonságairól egy konferenciát tartani, és ezt a mi intézetünk szervezi itt egy hónap múlva. Létrejött a csillagokban a sok nehéz kémia jelen, de mondjuk azzal még nem sokra megyünk, ha ott van benne a csillagok belsejébe bezárva, mert azt szeretnénk, hogy itt legyen a Földön valahogy, mert mi tapasztaljuk, hogy itt van. Hogy ez hogy történik meg, ahhoz meg kell érteni az anya kozmikus körforgásának nevezett jelenséget, ami úgy kezdődik, hogy a világegyetem létrejöttekor keletkezett hidrogénből és héliumból álló gázból sűrűsödések hatására összeálltak csillagok, a csillagok működtek, a csillagok termeltek kémiai elemeket, és ezek a csillagok vissza tudják juttatni ezeket a kémiai elemeket a csillagközi térbe. De hogyan történik mindez? Ehhez egyel tovább kell lépni annál, mint az előbb eljutottunk. Az előbb a különböző fúziós folyamatokban eljutottunk, addig ez sajnos angolul van, meg alig látszik, hogy a csillagnak a magjában vas jött létre legnagyobb mennyiségben. A vasról azt kell tudni, hogy a legstabilabb atommagja van az összes atommagok közül, aminek az a lényege, hogy vas atomok további fúziójával nem lehet energiát előállítani. Tehát amikor a csillagnak a belsejében minden vassá alakul, akkor megszűnik az energiaforrás véglegesen. Tehát nem megy már az, mint korábban, hogy összehúzódik, felmelegszik, és akkor valami új beindul, hanem itt a vége a történetnek. És amikor ez bekövetkezik, akkor a csillagot összehúzó gravitációs erő mindenképpen felülkerekedik, nincs, ami ezt ellensúlyozza, és akkor lezajlik a világegyetem egyik leglátványosabb jelensége, amely egy pici animációt itt bemutatok, hogyha működni fog. Ezt nevezzük egy szupernova robbanásnak, ami azt jelenti, hogy a csillag anyaga rettentő bonyolult folyamatok következtében felrobban és kiszóródik a csillagközi térbe. Ennek az animációnak a végén is lehet látni, hogy itt van az anyag, ami szétszóródott a csillagközi térben. Ez egy animáció volt, de ez már két valóságos felvétel, két szupernova, ami mindegy 400 évvel ezelőtt robbant fel, és két híres csillagász figyelte meg ezeket a robbanásokat. Ezek most így néznek ki. Tehát az elmúlt 400 évben azok a robbanások, amik akkor lezajlottak, ilyen alakot öltöttek, lehet látni, hogy a csillagokból szétszóródott egy csomó anyag a csillagközi térben. Ebben az esetben lehet látni az eredeti csillagból visszamaradt maradványt, itt nem látszik ilyen, de ami fontos, hogy mind a két esetben kiszóródott a csillagközi térbe egy csomó anyag. És ezek az anyagok már tartalmazzák azokat a nehezebb kémiai elemeket, amik a csillag belsejében létrejöttek. Erre van egy közvetlen kísérleti bizonyíték. A válasz az, hogy igen, van, ezt csak azért említem meg, mert újabb szép példája a különböző tudományterületek összefüggéseinek. Tehát a naprendszer, ha valamikor a közelében történik egy szupernova robbanás, ami kilök egy csomó anyagot, akkor ez az anyag eljuthat a naprendszerbe is. Hogy lehet ezt észrevenni? Nyilvánvaló, hogy úgy lehetne észrevenni, ha olyan anyagot találhatnánk, ami sehogy máshogy nem tudott keletkezni csak egy ilyen szupernova robbanásban, és ehhez nyújtanak segítséget a radioaktív izotópok. Tehát azok az anyagok, amik elbomlanak valamilyen radioaktív bomlásban, de mondjuk elég hosszú ideig élnek ahhoz, hogy meg tudjuk őket figyelni. Például ilyen izotóp a vasnak a 60-as tömegszámú izotópja, aminek ilyen pár millió éves az átlagos élettartalma, tehát van esélye éppen egy szupernova robbanásból ide a Földre eljutni, és ezt meg lehet találni a Földön. Például azt csinálták, hogy az óceán fenéki kőzeteknek nézték ezt a radioaktív izotóp tartalmát, az óceán geológusok, semmi közük a csillagászathoz. És megnézték, hogy ha mennek lefelé egyre mélyebbre be az óceáni kérekbe, csak mondjuk ilyen milliméteres mélységekről van szó, akkor mennyi benne ez a bizonyos vas izotóp. És azt találták, hogy egy olyan 6-7-8 milliméter mélyen sokkal-sokkal több, mint máshol. És ezek a geológusok vagy óceánográfusok sokkal jobban, nagyon jól tudják azt, hogy ezek az óceán fenéki kőzetek milyen gyorsan vastagszanak. Nagyon lassan egyébként, 1 millió év alatt csak egy olyan 2,5 millimétert vastagszik ez a kőzet, tehát ebből ki tudták számolni, hogy ez milyen időnek felel meg. És azt találták, hogy egy olyan 3 millió évvel ezelőtt történt valami, ami hatására itt megjelent ez a vas. És ez nem tudnak más magyarázatot arra, mint hogy egy szupernova robbanás zajlott le valahol a közelünkben. Közelünket nyilván úgy kell érteni, hogy csillagászati értelemben közel, és annak az anyaga eljutott a Földre, lehullott az óceánokba, és bekerült a óceán fenéki kőzetbe, amit most mi meg tudtunk találni, és ezzel bizonyítani tudtuk, hogy igenis valóban ilyen folyamatok játszódnak le mai napig is a világegyetemben, vagy hát legalábbis 2 millió évvel ezelőttig biztosan, mert akkor történt valami, ami ezt létrehozta. Még egy apróság, mielőtt az előadásom végére érek.
aminek azt a címet adta, hogy a csillagok is, vagy régi csillagok is fűtik a Földünket. Azt nyilván mindenki jól tudja, hogy a Földnek a magja az meleg, több mint 5000 fok hőmérsékletű, nagyjából olyan meleg, mint a napnak a felszíne. Nem mint a napnak a magja, hanem mint a felszíne. De azt lehet, hogy kevesebben tudják, hogy miért meleg a Földnek a belseje. Jó részben oda van írva, de valakinek lett volna erre valamilyen típje önmagától? De miért? Mitől meleg az? De miért ízlik? Ott is játszódnak. Igen, két oka van. Egyik az, hogy amikor a Föld létele jött, akkor sok ütközés miatt eleve meleg volt, és még nem volt ideje rendesen kihűlni. De a sokkal fontosabb oka az, hogy vannak benne olyan szintén radioaktív izotópok, mint ez az előbb említett vas izotóp, amik bomlanak, csak sokkal hosszabb felezési idejűek, sokkal hosszabb élettartamúak. Ilyen a urán, a tórium vagy a káliumnak az egyik izotópja, aminek ilyen jellemző bomlási ideje az a milliárd éves nagyságrendbe esik. Tehát ha ezek a radioaktív anyagok itt voltak a Föld keletkezésekor, akkor mivel nagyon lassan bomlanak, még ma is itt vannak elég nagy számban, de mivel bomlanak, és a bomlás energiafelszabadulással jár, ott benne a magban, ezért ők tartják melegen a Földnek a magját. Ha nem lenne ilyen radioaktív bomlás a Földnek a magjában, akkor a Föld már régen kihűlt volna. Nem lennének például nem lenne vulkanikus aktivitás, nem lennének földrészek és óceánok, hanem az egész Földet egy befagyott óceán borítaná, és semmiféle ma ismert élet nem lenne rajta lehetetlen. Tehát a régi radioaktív anyagok is fűtik a Földet, azok a radioaktív anyagok, amik a Föld keletkezésekor több mint 4 milliárd évvel ezelőtt itt voltak, amiből a Föld keletkezett, és ezek az anyagok, ezek egy korábbi szupernova robbanás során keletkeztek. Ennek a szupernova robbanásnak az anyaga lökődött szét a világegyetemben, került bele a formálódó Földnek az anyagába, került bele aztán a mi testünkbe, került bele a Földnek a magjába, és minden, amit ismerünk, a hidrogén és hélium kivételével, annak a korábbi szupernova robbanásnak az eredményeképpen van itt. Jó, és ezzel el is érkeztem a legutolsó diájához az előadásomnak, ami a Hubble űrteleszkóp egyik leghíresebb felvétele, ami a Teremtés oszlopai nevű fantázia nevet kapta. Ez a tejútrendszernek egy olyan tartománya, ahol ezekben a gáz- és porfelhőkben jelenleg is aktívan zajlik a csillagkeletkezés. Tehát ebben a felhőkben aktívan keletkeznek jelenleg is csillagok, összeállnak nagy tömegű gázgömbök és csillagok jönnek létre belőlük. Viszont ezek a ködök, ezek a gáz- és porfelhők már tele vannak olyan nehezebb elemekkel, amit korábbi csillagok megtermeltek. Tehát ha itt most csillagok jönnek létre, azok körül már lehetnek bolygók, amik ezekből a nehezebb elemekből állnak. Azokon a bolygókon szintén kialakulhat majd élet, vagy akár értelmes élet is, és sok milliárd év múlva, amennyiük ehhez szükséges, az ott lakók, azok ugyanúgy elmondhatják magukról azt, amit mi is elmondhatunk, hogy mindannyian csillagporból vagyunk. És ezzel köszönöm meg a figyelmet. És ha kérdés van, akkor szívesen válaszolok természetesen. A napkitörések... Mennyiben más, mint amit elmondtam? Az annyiban más, hogy amit elmondtam, az nagyjából a csillag magjában zajló folyamatokra koncentrálódik. A magban történik maga az energiatermelés. A napkitörés az a nap felszínén jön létre. Nyilván a következménye az annak, hogy a csillag magjában egy csomó energia megtermelődik, ami kijut a felszínre, és azért egy pár ezer fokos felszínen is eléggé vad folyamatok le tudnak játszódni. Egyik ilyen vad folyamat mondjuk ez a napkitörés. Nagyon bonyolult a részletei, hogy zajlanak le ezek a folyamatok, de ez már mindössze csak azért van, mert ott egy nagy hőmérsékletű plazma található, amíg valaki az előző előadáson kint volt, és ebben a plazmában a mágneses tér egyéb tényezők hatására olyan folyamatok játszódnak le, amik mondjuk eredményezhetnek ilyen napkitöréseket, amikor jelentős mennyiségű anyag áramlik ki a napból. De ez a jelentős mennyiség csak azt jelenti, hogy akkor jelentős, ha mondjuk éppen felénk irányul és eltalálja a Földet, de a nap szempontjából elhanyagolható. Tehát a nap ezzel nem veszít jelentős mennyiségű energiát, ez csak a felszíni ilyen kis apróbb zavarok. Következménye csak elég, az az apróbb zavar is elég nagy ahhoz, hogyha a Föld felé irányul, akkor mondjuk ilyen műholdas kommunikációt meg tud zavarni, vagy egyéb gondokat tud okozni, de ez közvetlen összefüggésben nincs általam elmondott energiatermelő folyamatokkal, hanem ez csak a nagy hőmérsékletű és mágneses térrel rendelkező és a többi csillag felszínnek a egyik folyamata. Igen? Igen, egy kérdésem. Itt ott maradtunk, ugye, hogy létrejön ez a vas Igen? Atom.
De hogy azért ennél nagyobb tömegszálló elemek is vannak, akkor most milyen energetikai gátja van ennek, hogyha ezt összelövődözzük, akkor mégiscsak itt a Vasnikkel környékén még a legstabilabb? Annyi energetikai gátja van, hogy ha mondjuk két vasatom meg összeütközik és lesz belőle egy következő izotóp, akkor ez csak úgy lehetséges, ha több energiát fektetünk be, mint amennyit nyerünk. Tehát megfelelő, két hidrogénnél, ha sikerül őket nulla energiával összeütköztetni, akkor is felszabadul egy elég jelentős energia magának a folyamatnak következtében. A két vasatom mag összeütköztetésénél nekünk kell betáplálni ezt az energiát, amivel utána létrejön valami, létre tud jönni, csak nem termel energiát. Tehát a csillag működéséhez nem járul hozzá. Természetesen igaz, erről nem beszéltem, a vasnál nehezebb elemek vannak a Földön, de jó példa, hogy az összes Földön található atom közül 20 millióból mindössze egy nehezebb, mint a vas. Tehát az összes egészen mondjuk a cinktől az uránig, az egész mindenség 20 millió atomból egy a Földön. És ebből is látszik, hogy ezek az elemek nem jönnek létre úgymond a csillagok rendes folyamatai révén, hanem valami másodlagos folyamatokban. Leginkább neutronbefogási reakciókban jönnek egyébként létre. A neutron az, annak nincsen elektromos töltése, nem taszítja úgymond a másik atommag, tehát a taszítás nem gátolja a folyamat lejátszódását, és ilyen folyamatos neutronbefogásokban létre tudnak jönni ezek a nehezebb elemek is, de ez egy ilyen mellékes folyamat. Ez nem tartja fenn a csillag működését. Ez úgy mellékesen lejátszik, létrejön ez a pár nehezebb elem, nagyon kis mennyiségben, de nem ez a fő folyamat. Például ugye miért drágább az arany a vasnál? Gondolom ezt fel lehet tenni ezt a kérdést, és ezek alapján már valószínűleg tudtok is rá válaszolni, hogy miért drágább a vasnál. A ólom is nehezebb, mondjuk. Igen. 10 milliószor kevesebb, mint a vas konkrétan. Ha megnézzük, hogy mennyi arany és mennyi vas van a Földön, akkor kiderül, hogy 10 milliószor ritkább az arany a vasnál. Nyilván azért is, mert szépen csillog, azért is szerették már régen is, de a másik oka az, hogy kevés van belőle. És ennek az oka az, hogy a vas keletkezése az hozzájárul egy csillagnak a működéséhez, az arany, meg más ilyen nehéz anyagok keletkezése pedig csak mellékes, másodlagos folyamat, kevés van, kevés jön belőle létre. Létrejön, lejátszódik, szeretjük is vizsgálni, például én általam egyik végzett egyik kutatási terület éppen a nehéz elemek egyik csoportjának a keletkezésével kapcsolatos, de nem része a, úgymond a fősodornak, a csillagok működését fenntartó fő folyamatoknak.